Hello and welcome to the Talking Santa Christmas ad. Van néhány új kulináris felfedezésem. Szeretne hallani róluk? Tudod, milyen okosabb a delfinek? A hold felszíni hőmérséklete éjszaka -173 Celsius fokra süllyedhet. Tudod, miért mérgezőek egyes növények? Szeretnél több érdekes tényt megtudni az univerzumról? Tudod, milyen okosak a delfinek? Van néhány új kulináris felfedezésem. Szeretne hallani róluk? Kedvenc állatom az állatkertben a zsiráf. Miből állnak az üstökösök a naprendszerben? Szeretnéd tudni, miért virágoznak egyes növények bizonyos évszakokban? Szeretnéd tudni, hogy a napviharok milyen hatással vannak a Földre? Tudod, milyen a panda élete a vadonban? Tudod, melyik országban a legjobb étel? Tudod, milyen okosak a delfinek? A hold felszíni hőmérséklete éjszaka -173 Celsius fokra süllyedhet. Tudod, milyen okosabb a delfinek? Tudod, melyik országban a legjobb étel? Tudod, milyen okosak a delfinek? Szeretnél több érdekes tényt megtudni az univerzumról? Érdekel, hogy megtudja, hogyan mennek keresztül a növények fotoszintézisén és növekedésén. Beszéljünk a naprendszerről. Tudod, milyen a panda élete a vadonban? Ott van még sok ételtörténetet és receptet szeretnék megosztani. Tudod, milyen a panda élete a vadonban? A hold felszíni hőmérséklete éjszaka -173 Celsius fokra süllyedhet. Jöjjön el és ismerje meg a növények fontos felhasználását az emberi életben. A hold felszíni hőmérséklete éjszaka -173 Celsius fokra süllyedhet. A kengurut a világ egyik legaranyosabb állataként tartják számon. Szeretnél új főzési készségeket elsajátítani? Tudod, milyen okosabb a delfinek? Szeretnéd tudni, hogy a napviharok milyen hatással vannak a Földre? Megkérdezheti, hogyan alkalmazkodnak a növények a különböző környezetekhez és éghajlatokhoz. Szeretnéd tudni, hogy a napviharok milyen hatással vannak a Földre? Tudod, milyen okosak a delfinek? Szeretnél új főzési készségeket elsajátítani? A kengurut a világ egyik legaranyosabb állataként tartják számon. Miből állnak az üstökösök a naprendszerben? Hadd magyarázzam el önnek a növény leveleinek alakjának és szerkezetének funkcióját. A hold felszíni hőmérséklete éjszaka -173 Celsius fokra süllyedhet. Tudod, milyen a panda élete a vadonban? Tudod, melyik országban a legjobb étel? Tudod, milyen okosak a delfinek? Szeretnéd tudni, hogy a napviharok milyen hatással vannak a Földre? Érdekel, hogy megtudja, hogyan mennek keresztül a növények fotoszintézisén és növekedésén? Miből állnak az üstökösök a naprendszerben? A kengurut a világ egyik legaranyosabb állataként tartják számon. Tudod, melyik országban a legjobb étel? A kengurut a világ egyik legaranyosabb állataként tartják számon. A hold felszíni hőmérséklete éjszaka -173 Celsius fokra süllyedhet.
Szeretné tudni, miért virágoznak egyes növények bizonyos évszakokban. Szeretné tudni, hogy a napviharok milyen hatással vannak a Földre. Nagy rajongója vagyok a macskaféléknek. Tényleg érdekesek. Tudod, melyik országban a legjobb étel? Tudod, mi a panda élete a vadonban? Szeretné tudni, hogy a napviharok milyen hatással vannak a Földre. Megkérdezheti, hogyan alkalmazkodnak a növények a különböző környezetekhez és éghajlatokhoz. Szeretnél több érdekes tényt megtudni az univerzumról? Nagy rajongója vagyok a macskaféléknek. Tényleg érdekesek. Tudod, melyik országban a legjobb étel? Tudod, milyen okosak a delfinek? Szeretnéd tudni, hogy a napviharok milyen hatással vannak a Földre? Jöjjön el és ismerje meg a növények fontos felhasználását az emberi életben. A hold felszíni hőmérséklete éjszaka -173 Celsius fokra süllyedhet. Tudod, milyen a panda élete a vadonban? Van néhány új kulináris felfedezésem. Szeretne hallani róluk? Tudod, milyen a panda élete a vadonban? A hold felszíni hőmérséklete éjszaka -173 Celsius fokra süllyedhet. Szeretné tudni, miért virágoznak egyes növények bizonyos évszakokban? A hold felszíni hőmérséklete éjszaka -173 Celsius fokra süllyedhet. Tudod, milyen a panda élete a vadonban? Van néhány új kulináris felfedezésem. Szeretne hallani róluk? Tudod, milyen a panda élete a vadonban? A hold felszíni hőmérséklete éjszaka -173 Celsius fokra süllyedhet. Tudod, miért mérgezőek egyes növények? Wow! A hold felszíni hőmérséklete éjszaka -173 Celsius fokra süllyedhet. Kedvenc állatom az állatkertben a zsiráf. Ott van még sok ételtörténetet és receptet szeretnék megosztani. Kedvenc állatom az állatkertben a zsiráf. Beszéljünk a naprendszerről. Tudod, miért mérgezőek egyes növények? Szeretnéd tudni, hogy a napviharok milyen hatással vannak a Földre? A kengurut a világ egyik legaranyosabb állataként tartják számon. Szerinted mely összetevők passzolnak a legjobban egymáshoz? Tudod, milyen a panda élete a vadonban? Szeretnél több érdekes tényt megtudni az univerzumról? Hadd magyarázzam el önnek a növény leveleinek alakjának és szerkezetének funkcióját. Miből állnak az üstökösök a naprendszerben? Kedvenc állatom az állatkertben a zsiráf. Van néhány új kulináris felfedezésem. Szeretne hallani róluk? Tudod, milyen okosak a delfinek? Miből állnak az üstökösök a naprendszerben? Jöjjön el és ismerje meg a növények fontos felhasználását az emberi életben. Beszéljünk a naprendszerről. Tudod, milyen a panda élete a vadonban? Ott van még sok ételtörténetet és receptet szeretnék megosztani. Tudod, milyen a panda élete a vadonban? Szeretnéd tudni, hogy a napviharok milyen hatással vannak a Földre? Érdekel, hogy megtudja, hogyan mennek keresztül a növények fotoszintézisén és növekedésén. Beszéljünk a naprendszerről. Nagy rajongója vagyok a macskaféléknek. Tényleg érdekesek. Ott van még sok ételtörténetet és receptet szeretnék megosztani. Nagy rajongója vagyok a macskaféléknek.
Tényleg érdekesek. Miből állnak az üstökösök a naprendszerben? Jöjjön el és ismerje meg a növények fontos felhasználását az emberi életben. Beszéljünk a naprendszerről. Nagy rajongója vagyok a macskaféléknek. Tényleg érdekesek. Hé, ott van még sok ételtörténetet és receptet szeretnék megosztani. Nagy rajongója vagyok a macskaféléknek. Tényleg érdekesek. Beszéljünk a naprendszerről. Hadd magyarázzam el önnek a növény leveleinek alakjának és szerkezetének funkcióját. Szeretnél több érdekes tényt megtudni az univerzumról? Nagy rajongója vagyok a macskaféléknek. Tényleg érdekesek. Hé, ott van még sok ételtörténetet és receptet szeretnék megosztani. Kedvenc állatom az állatkertben a zsiráf. Miből állnak az üstökösök a naprendszerben? Szeretné tudni, miért virágoznak egyes növények bizonyos évszakokban? Miből állnak az üstökösök a naprendszerben? A kengurut a világ egyik legaranyosabb állataként tartják számon. Hé, tudod, melyik országban a legjobb étel? A kengurut a világ egyik legaranyosabb állataként tartják számon. A hold felszíni hőmérséklete éjszaka -173 Celsius fokra süllyedhet. Szeretné tudni, miért virágoznak egyes növények bizonyos évszakokban? Szeretné tudni, hogy a napviharok milyen hatással vannak a Földre? Tudod, milyen okosak a delfinek? Van néhány új kulináris felfedezésem. Szeretne hallani róluk? Nagy rajongója vagyok a macskaféléknek. Tényleg érdekesek. Beszéljünk a naprendszerről. Jöjjön el és ismerje meg a növények fontos felhasználását az emberi életben. Beszéljünk a naprendszerről. Kedvenc állatom az állatkertben a zsiráf. Szeretnél új főzési készségeket elsajátítani? Nagy rajongója vagyok a macskaféléknek. Tényleg érdekesek. Szeretnél több érdekes tényt megtudni az univerzumról? Hadd magyarázzam el önnek a növény leveleinek alakjának és szerkezetének funkcióját. Szeretnél több érdekes tényt megtudni az univerzumról? Tudod, milyen a panda élete a vadonban? Hé, ott van még sok ételtörténetet és receptet szeretnék megosztani. Tudod, milyen a panda élete a vadonban? Szeretnél több érdekes tényt megtudni az univerzumról? Hadd magyarázzam el önnek a növény leveleinek alakjának és szerkezetének funkcióját. Szeretnél több érdekes tényt megtudni az univerzumról? Nagy rajongója vagyok a macskaféléknek. Tényleg érdekesek. Szeretnél új főzési készségeket elsajátítani? Tudod, milyen okosak a delfinek? Miből állnak az üstökösök a naprendszerben? Hadd magyarázzam el önnek a növény leveleinek alakjának és szerkezetének funkcióját. Miből állnak az üstökösök a naprendszerben? Tudod, milyen okosak a delfinek? Hé, tudod, melyik országban a legjobb étel? Nagy rajongója vagyok a macskaféléknek. Tényleg érdekesek. Szeretnél több érdekes tényt megtudni az univerzumról? Miből állnak az üstökösök a naprendszerben? Megkérdezheti, hogyan alkalmazkodnak a növények a különböző környezetekhez és éghajlatokhoz. Miből állnak az üstökösök a naprendszerben? Nagy rajongója vagyok a macskaféléknek. Tényleg érdekesek. Hé, ott van még sok ételtörténetet és receptet szeretnék megosztani.
Kedvenc állatom az állatkertben a zsiráf. Felszíni hőmérséklete éjszaka -173 Celsius fokra süllyedhet. Szeretné tudni, miért világoznak egyes növények bizonyos évszakokban?